Helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemed, és kezdj el lassan, mélyen lélegezni. Érezd, ahogy a levegő beáramlik az orrodon, megtölti a tüdődet, majd lassan távozik. Érezd a tested minden pontját, talpad, lábad, combjaid, csípőd, hátad, vállak és a karok. Engedd, hogy minden izom ellazuljon. Minden kilégzéssel engedd el a nap feszültségét. Mondd magadban, elengedem a feszültséget. Megnyitom magam a jó energiák előtt. Most képzeld el, hogy egy gyönyörű, könnyed léghajóra szállsz. A kosár puha és biztonságos. Lassan emelkedni kezd, miközben a tested ellazult és könnyű. Ahogy egyre magasabbra szállsz, látod a házakat, az utcákat, a parkokat, a városokat. Látod az országot, a folyókat, a hegyeket, az erdőket és a mezőket. Ahogy lenézel, a föld lassan kerekedik, és látod, milyen gyönyörű bolygó, tele élettel és energiával. Érezd a szabadságot és a perspektívát, ahogy a mindennapok terhei eltávolodnak. A léghajó tovább emelkedik, elhagyod a föld légkörét, és az univerzum végtelen terében találod magad. Körülötted csillagok ragyognak, bolygók keringenek, fények és színek táncolnak minden irányban. Érezd, ahogy a fények energiája átjárja a tested, a lelked és az elméd. Minden hullámzó szín, kék, arany, lila, ezüst, feltölt és megtisztít. A negatív gondolatok, a feszültség és a múlt terhei, mint apró köd, lassan eloszlanak. Lemossa őket egy fényes zuhany a fejed felett. Mondd magadban, én bőségben és fényben élek. Minden pillanat lehetőséget ad a fejlődésre. Megérdemlem a jó dolgokat az életemben. Most engedd, hogy a hála érzése töltse el a szívedet. Gondolj a nap apró örömeire, barátokra, családra, élményekre, fejlődésre. Érezd, ahogy a hála energiája minden sejtet átjár. Mondd magadban, hálás vagyok minden élményért, ami formál. A hála energiája feltölt és megerősít. Én és az univerzum harmóniában vagyunk. Érezd, hogy a hála, a fény
és az energia veled marad, készen áll arra, hogy a mindennapi életedbe visszavezessen. A léghajó lassan lefelé ereszkedik. Látod, ahogy az univerzum fényei távolodnak, és újra a Föld felé közelítesz. Látod a kontinenseket, városokat, folyókat, hegyeket. Érezd a szél enyhe mozgását, a friss levegőt. A léghajó lágyan ereszkedik a talaj felé. Érezd a talajt a lábad alatt, a tested súlyát, minden izmod újra jelen van. A fény, a hála és az erő veled marad. Majd lassan nyisd ki a szemed, érezd, hogy teljesen jelen vagy a testedben. Mondd magadban, hálával és erővel tértem vissza a napomba.